Na, sziasztok gyerekek, én Ricsi vagyok, és itt van velem egy Rami, Hello! és Mesterem C-be Skype PvP 6/3-an vagyunk, ami a 15-ös szerver, és akkor játszunk. Ja, Ricsi, gyere ide, adok valamit. Gyere már, Ricsi. Na, köszönöm. Köszi. Szívesen. Ezért adjál egy terminátort. Jó, Mert nincsen taszim. csak a hátrás kell belőle? Ja, elég az. Adok egy súlyt egyes kardot. XD fölvett. Nem. Össze. Hát gyerekek, én írom, hogy vidi van. Én neki megyek. Majd a videó közepe fele elmegyünk, kimegyünk full diába is, csak kéne pénzt szerezni. Ezt meg le akarom lökni itten, gyerekek. Ha nem sikerül, megyek utána. Várjál, még nem. Megvan? Meg. Várjál. Ja, várjál, pénz, az kell. Harapok. Ja, és Ricsi az ilyeneket azért nem fogadja el, mert milyen sok kilöktél te őt, ezért ők is kifogják. Igen, ez egy kis ész kell hozzá, és azt Akkor is kilököm. Akkor hussá-e? Csíra. Az... Mindegy. Ha kezdők így szóljál, meg kell ennyi. Lesz. PvP. az igen. Ezek a be voltok pénzba. Megöltem. Jó, hát lesebeztem. Én meg befejeztem a munkát. Gyere vissza, odaadom a cuccát. Nagyon Kösz. foti párom van nála. Ő volt ki full diába. Hát nem hiszem, ezen is OP volt. Ja. Ha mindenki OP-val járkál. Figyelj, annyi van mindenkinek. Kivéve engem. Jaj, Ricsi. Mögötted! Gyere! De gyere! Rád! Megyek, csak laggoltam és leestem. Jó, van, itt vagyok pár. Jó, nekem kellett ki. Ja, amúgy gyerem, kapsz ajándékot. Tessék. Rad. Igen. Kösz. Tegnap kaptam Addika 1001-től. Most bosszizok egyet. Bosszizok. Ja, meg majd elmegyünk OP-ért is. Ja. Mert nekem kevés van belőle. Neki van kevés, a 4 stack van neki. Ja, mert tegnap a Ricsi eldobta a fullos kardomat, amikor nála voltam, azt... Ja, és akkor szenvedtünk fél órát azzal, hogy visszaszerezzük a kardot. Ja, elég sok mindent kellett fizetni érte. Mr. Arnold valami team lesz, jó? Kilöktem? MH pluszos.
Ja, kiírjuk, hogy vidi van. Mi az, nem az 1.3-as feliratkozós? Hogy nem az enyém, az az 1300-as feliratkozós, mert van egy olyan gyerek. Mi az a rendes Ricsi? Van Robikát ne fussál már el. Elfut, Istenem, ilyen nubokat. Most ez fosik tőlem átjönni? Ki? Ez a Mr. Arnold boy, de most már átjött. Hol vagy? Vár. Az izének nem menjünk neki a Frezson be PvP-nek. Miért? Hacker. A hack alatt mit értesz? Anti, heal, auto, makro. Az jó sok. Eléggé. Itt a gyerek, hopp. Megöljük. Ne fuss. XD. Hallod? Egyet-kettőt hátba csapom, így megfordul, és ráesik. Ennyi vagy. Ez vár. Megöltem ezt a gyereket. Nagy volt az ősember, gyere gyorsan. Nagy laggomban, de megyek. Ja, ez a kifogás. Aha. Jó a kifogás. Megyek, mi jött egy ősember? Kaptam Green Shatter 21-től 0,10 dollárt. Ja, tudom, hogy kell csinálni. Kösz. Úgy kell, hogy 0, Tudom. 1. Itt vagyok izén. Enyém létszik. Nem lelökni akartam. Oké. Miért tedd vissza? Hagyja el! Ennyi van. Ez tettes. Jó van, mindegy. Gyere, help! Megyek. Lag! Nem látok, lag! Basszus, de laggol. Lelöktem. Oksi. Visszaadom a cuccot. Kösz. Ja, amúgy az erőt még be se ittam. Hát, Ja, meg még kapsz egy gatyát is. most ilyenekre nem írok már vissza, mert mi értelme? A sipka az enyém. Vagy tudod mit? Gyere ide! Mi van? Te vagy a vidi, és akkor tessék. Nem kell, hogyha neked kell. Nem. Hát akkor kösz. És leesek. Ügyes vagyok. Azt hittem átbírok ugrani. Én átbírtam. De jó van akkor. Akkor én vagyok a balfasz. Gyerekek, PvP. Itt a Robika, te Jézus, 2 ütés. Easy win. GG. Ott van még egy. Ott van még egy gyerek. Ez én vagyok, te. Ja. Most 1,5 HP-m volt. Júj! Diába jön, diába! Júj! Júj! Erre kell egy darab OP-t vinnem. Kidobta a gyors Speed 2-ét a bolondlány. Bolond lány elkezdi.
Ja, meg a robbanó mérgét, majd jó rádobom. 1v1. Ops. Ki fog lökni? Hogy tudtam én azt elfújt. Az igen, de ügyes vagyok. Nem, itt a hackerre PvP van. Hol? Állj fel! Megyek, puszta kézzel. Az igen! Ó, pénzba! Ne, megölt! Na mindegy. Aj, 16 000. Elfut Robik, azt mondja, ő keménykedik. Ja, amúgy cső. Bocsi. XD együttés. Szerintem gyerekek, én elmegyek OP-ért. Kakadú! Jaj! Itt nem jött? Miért? Mi miért? OP-ért. Mindjárt. Ja, amúgy gyerekek, most már jó a hangom. Mármint úgy, hogy őnek is jó lett a Skype. Ja, megcsináltam valahogy nagy nehezen. Hogy jó legyen. Tényleg ma lesz Bed Wars videó? Lesz Bedwars is, gyerekek, igen. Ja, én már nagyon szeretnék, mert rohadt jók vagyunk így ketten a Rickivel benne. Hát, az túlzás, hogy rohadt jók, de nem is a legszarabbak. Hát, figyeljetek, egy húzamban nyerünk 3-at néha. Néha. Ha szerencsénk van. Ja, vagy ha jó, vagy ha egy Ne! csapat- Ne! Help! Itt vagyok Nem, le. Ja, fönt vagyok OP-nál. Kenjo PvP-vel. Akkor veszek egy gyors OP-t, azt megyek. Hát ez kösz. Hol vagy? Itt lenne a háznál. Hol lent a háznál? Hol? Szerinted hol? Megyek. Nem igaz? Oké, nem bírt kilökni. Nem! Arra! És nem használtam ez se. Kurva jó. Én együtt is voltam neki. Nem hiszem. Az hogyan, hogy együtt is voltam neki? Persze, Pityu. Persze, erőzve meg mindenbe. Meg OP-ba. Jaj, ne, 2v1. Jó, 2v1. Rögtön ki medve? Föl van medve? Ja, ő vele fél. Ő vele. GG. Kit löktetek ki? Mi? Kit löktetek ki? Zsoldos baszta Green izét. Mi voltunk defák, ő meg zsoldosba. Hol vagy? Hallod? Hát, Hátba. mi? A szar! 5 percre némítva lettem. Miért? Mert hogy ki akartam írni a chatteamnak a teljes linkjét, tudod, az URL linkjét. Most vettem erőt. És leestél? Nem, itt vagyok spawnban. Vagyunk mentővel voltál. Nem, mentő nélkül.
És leestél? Nem, itt vagyok, betettem a chestbe. Ja. A nézők tudják bizonyítani. Jó nézők, ha igaza van, dobjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Igen. Ezt megköszönném. Mennyi subod van? 12. 11. De írd ki, hogy 11 mellé vagyok. Vagy írd ki, hogy némítva vagyok. Ja. Léci. Jut. Anyád, mennyi erő van fönt stackelt 50-ért? 50 bér, stackelt 64 erő. Az jó. 500 bér, 64 UP. XP. Vannak fönt ám jó íjak, kicsi. Jó van, hadd legyenek. Erő 3, tör 3, láng egy, végtelen egy. Hát akkor... mi hiányzik? Ja, semmi. És milyen? Milyen? Mi milyen? Ja, semmi. Hittikingi most megy, diába. És leesik mindjárt. És egy mentő oda. Per, warp, bolt, De bolt. nem hiszik. De hogyha leesnék, és úgy. Enyém, léci. Nem, elfut, ez szól az enyém. Akkor mennyi? Arra nem megyek. Ugye? Hello, help! Meghóztam, de őt meg fog halni. Help már! Ki fog lökni a nyomorék? Azaz, lökjék ki nyomorék! Kurva anyádat. Az az egyes. Nagyon. Látod, mondtam hacker. Ja, némc vagyok, nagyon jó. Hacker csíra, gyerek. Jó, ha leszorom, akkor elmegy az összes mentőm már. El vagy? Aha. Au. Ne. Laggolok, gyerekek. Jó, de! Vágod, hogy az utolsó blokkon álltam meg? Igen, tudom. Fél HP. Nem, akkor meg tudtalak volna ölni. Fél HP-ban az kilökött. Simán. Nem szabad neked ezt csinálni. Patta vagy nem szabad. De nem már megszittem a pénzt. Jó, van, visszaküldök. Mennyit vesztettél? 768-at. Per, pai, egy rami. Mennyit? Mennyit? 708-at. Így, és megint megöl. De most 762. Yeah! Valami nem megy. De pénzt farmolok, utána visszaküldöm. Az igen. Az igen, találj se. Látszik, hogy laggolok, gyerekek. Halljátok, gyerek, így látszik, hogy olyan béla, hogy meg se tudjuk nézni. Ah! Látszik, nagyon látszik. Én vagyok a Béla, igen. Látjátok, gyerekek? Ahhoz képest implicitén meg se ütöd, de itthon szar a gép, szóval hagyjad, Ja,
implicitén olyan hackjei vannak, Simán. mert a mamájánál jó a hack, azt ott nyomkodja. Nem áll! Na végre leesték. Ja, hoppa. Amúgy ezt észrevetted, hogy nekem fogy a pénzem, neked meg nincs? Igen. Szerinted miért csinálom? Na jó, most volt elég. Erpai, egy rami. Ebből... Halljátok gyerekek, ebből amennyit most küldött, tudtam venni egy sárkányt. Na, tessék. Ja, amúgy lement a némításom. Meg a full optos giantjeim, de mentőm nincs. Ja, azt ki kéne írni tényleg, hogy vidi van. Anyád, de megijedtem tőled. Nem tőled. Tudod, mennyire beszartam? Majdnem üvöltöttem. Na azért nyugodjál le, mert hogyha repülni akarsz, abban én pró vagyok. Jó van, akkor repülsz. Hát el is talállak. Jaj, nem áll, nem hoztam fullos íjamat. Ott a gyerek. Melyik? Ne öld meg! Repülni akar? De nekem ne pofázza. Bye bye. Anyádat már. Nehogy kilők, egy mentő. Kötekedsz még? Egy mentő. Annyit van? Nem, annyival jött. Nem jövök. De, meg kilöktél. Így járta. Minek kötekedsz? Elmondjam a jelszavot a nézőknek? És megváltoztatom. És én a tiédet? Nekem már más jelszavam van. És megölted a bocikát? Mi? Megölted a bocikát? Mi az, hogy nekem jött, ezért igen. Állíts már le magadat! Nem ölheted meg. De! Behívod? Dehogy hívom. Még kíváncsi lennék a hangjára. Hát, tuti jobb a hangja, mint neked. Mely. Ó! Ez a bocika volt, nem én. Kilöktem. Ricsi Kingyú, egy romi barátja vagy? Ja, amúgy itt áll kint egy fullos írja, és legalább van 10 izé. És megölöm, ha nekem jön. Azon. Be. De én attól függ ölhettem, te is ölheted a filmeseimet. Nézze. Ja, amúgy melyik az a két gomb, hogy amit meg kell nyomnom, hogy lássam, hogy mennyi van a szettem. Mit tudjam én? Nézd meg, sajtó. És rajta szültette? Igen, attól néztem én is. Az nem. Jó. Ne laggolok. Bocika 40. Hopp, jaj.
Ö... Fú. Megbetevedett ki, fogadd el. Mi? Mi lehet 32? Várjál. Miért? Mit mondott? Add mentőt? Hát tudsz szerezni, de csöndbe legyél, alkudozok vele. Jó. Nem áll, előttek. 64-et is, vagy 10x64-et is. De abból egy pöröső nekem is tudsz adni. Ja. Bocs. És akkor majd tudunk jobban videózni, nem? Ja, akkor tudunk jobban videózni. Ja. Kérdezem, mennyi tud? Nézd nekem kül a. Sziasztok! Sorry, hogy nem léptettünk. Lőd már le azt a green shot. Előttem, de OP-zik. Nincs akkor 32 és akkor 16. Hát, kapsz belőle. Oh. Akkor végre tudunk jobban videózni. Megengedtem, hogy lelökjél? És én megengedtem, hogy ütögessék. Hát nem kértem az engedélyedet. Nem vagyok olyan nő. Nem ütlek meg, mert akkor elrepülsz. Még fullos a kardod? Aha, az anyák kucsája. Ja, hát ez jó kard. Mármint nem úgy gyerekek, hogy most tudom, hogy így csak az a kardom neve. Tudom. De nem neked mondom. Tudom, láttam tegnap a kardod nevét. Nézőknek mondom. Basz meg. De amúgy már 32 perce megy a videó. 27 perce megy. Sorry. Vagy hát most megy 28 perce. Yes, Tivi. Mennyi mentő a team volt? Nézd, ez a dia gyerek volt az előtt. Mindig ott kockul. Most nem a tasszival akartam ütni. A izével akartam. Lőj belé. Mennyi életed ment le? Maradt OP nélkül 1, 2, 3, 4, 6. Az kemény. De még az esés is beleszállnak, tudod. Most- Csak azért, hogy bele akarsz lökni abba, mi? Igen. Lefele. Sikerült. Mindegy, kidobáltam. Menj vissza vele? Hát volt. Ebből lesz fakarda vagyok. Én meg tasszival. Ne! Muszáj egy jó prétennem. Vele lesz. Ne, ja, de ott már nincs semmi. Tudom. De már is én szedem föl.
Az a Cranjudes. Ennyi vele. Ja, de... és pont elpárolgott. Szóval eltöges már megint arra. Te sokra mész vele. Hát elrepültél volna. Ricsi, tudom, mert csak lelökni tud, 200 plusz lenne. De hogy nyomjátok be ezt a szart? Vigibe nem akarom megnézni sajtot, de... Oké. Nekem fulloptos gigantom! Perpit terminal. Gyerekek, kidobtam fulloptos giantom! Halott vagyok? Mit adtál neki? Na ne. Adom neki a izét. Terminátort? Aha. Én is adtam neki. De szerintem ki akarja lökni a izét a Cranjudes-es szart. Na nem mond. Gyere vissza falu. Ez békés hely. Ó, nem is! Itt egy gyerek! Mármint egy defa. Félig meddig defa. Ó, jel! Bement a házba. De Easy kill. gyerekek! Ennek szerintetek jó dolog, hogy defákat a Ricsi kingés fúziája van. Jó van, és te meg folyamat ugyanazokat tolod videón kívül, annak sok értelme van? Hát, van egy kicsi. Na tök mindegy. Úgyis így lehet fölkerülni a topra csak. Az meg a másik. Mert tele van a szerver defákkal. Várjál! Ja? Ha kijön bármelyik, ez enyém, jó? Vagy ne öljük meg őket. Vagy öljük meg őket. Vagy lökjük le őket. Egy megvan, a másik a tiéd. Ott fut ki, Ricsi. Jó, hagyja a tímmel. Jó, el kell mozdulni, de előtte löktem le. Vagy löktem, lő. Menj arrébb, lőni kell. Nem arra lőttem volna. Ezt elugrik, azt hittem. Most így videóban nem öljük, de úgy lesz akkor talán. Sorry. Nem direkt volt, ne! Túl Léli. De nem áll, bazd meg! Itt a fő. Nem vicces. Látjátok gyerekek milyen noob? Ja, és akkor elkezd kötekedni, és akkor én vagyok a noob, amikor visszaütök neki. Én nem kötekedtem veled. Ne. Én ebben a gyerekkel ütögettem. Azért az kötekedésnek számít már. De nem veled. Ha de vele, igen. Hogy ott hagyják. Így jártál. Te jártál, mert te téged akart hátba lökni. És nem repültem volna le. Lelövünk kicsit. Az igen, Mr. Kecske. Bocsánat. Nem. Látod? Közelít és én félek tőle, és ezért akkor vele inkább ölöm meg. Amúgy azért ölök defákat, mert engem állandóan csak lelöknek. Balfasz. Ide majd ki fogok vágni valamit, egy nagy betűkkel #balfasz, vagy nem tudom. Minek? Itt állok, PvP-zek, lövöldözök, és így elkezd a gyerek így jön, és bom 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 bom. Hát ja, Benci, majd mindjárt fog adni. Vagy hát nem mindjárt, csak majd fog. Mit? Shit! Visszanézed a videót, akkor majd meglátod. Mentő. Lelövök elég, lelövök. Menjetek már beljebb. Sem bántásból, csak hogy ne kilökjenek titeket. Menjetek beljebb. És ott trédeljetek. Nem trédelünk. Ott akkor jöttök. Megyek a gyerekért föl. Látom, mész fel érte. Gyorsabb így.
Írd már be, hogy aki mer eljön. A biztos. Miért? Nincs már fönt az a kejgye valaki. Nekem itt kell a bőr. Hát csak az a YouTube Legends 18-an felé én tímelek. És az pro. Eléggé elvert egy csapatot. Csapat diásnak kiment, azt elvertünk. Írok neki, hogy csá. Már régen volt fönt. Egyétek. Ilyen durva. De... Hagyjad. Mi? Bocikát, aki leesett. Vagyon, hát ő de kapik mentő. Nem már, tudom ki a bocika, meg akarom ölni. Jaj, Már? kaja. Ki ő? Kaja. Átvert egyszer, mert azt hazudta, hogy ő killer, ez majdnem killer, és killer az egy nagyon buzi gyerek. És most nem fel, és ő killer, csak akkor megzoltálom, és elgődik. És ezt jó elmondom. Hát ebből én sem értettem semmit, meg gondolom a nézők se. Hagyjad már! Megint, de hogy ilyen nyomorék ez a gyerek, mert belop minden killemet. Igaz? Nyomorék. De halljátok, meg akarja ő is ölni. Meg hát. Nem öllek, ha teste. Hát ő ölne minket. Na azt megnézzük. Szép szemben. Ott van. Na látjátok ilyeneket? Ez az XDD. Ez az. Menjünk erre. Jó. Ó, és kimondta, hogy hackkel. Jó van, akkor lehet elküldöm Mester MC-nek. Figyelj, Mr. Kecske. Én is, meg verlek 360. Mr. Kecske nem uta? Hát annyival senkit se versz el. Max, ha egy def van. Mondom neki. És letímeled be a buziba. Azért, mert meg akartam ölni. Na, az mindenki van, nem témelek. Jó van, legend akkor már ki is mehetünk. Tasszival. Hallod, és hogy követ mindenki? Egy gyerek követ. Ott a gyerek, jaj, ne kirak! Húj! Krumpli. Ricsi Kingi például. Ott látja, figyelj. Ricsi! Rögd már! Hozd meg, és itt hagy PvP-zni vele. Hát, Nem OP-zta. GG, ott van, kilököm, hogy kikülöm. és nem bírtuk. Lelöktem Eldvét, hogy megölt ez a vélevi. Ram, jössz 5-en, bazze. Megvan, jött kicsa. Itt van Medervelde. Megöljük, nem? Kit medvét? Nem, bent. A bent öli meg medvét, arról beszélek. Medvének adok egy tasszit, vagy egy Skynetet. Szuperhús. Én addig megütöm OP-val, hát ha visszaítettek, ha megütjük. Yeah! Aranyalma harc! Ja, jön! Megyek? Gyere! Tiéd, ez a hacket. Klikkel. Azért... És megint fut. Jó, de mondjuk 2v1 van, de leszarom. Én is. Figyeljetek, gyerekek! Ő mondta, hogy hacker.
Tök jó, már Ja, ő mondta, hogy hacker, akkor miért nem menjünk ketten? nálunk ilyen. Hogy látsák. Wow. Nem gyerekek. Szóval inkább dögöljön. És Skype PvP-ben mindenki így játszik, szóval. Épp ez úgy gyerekek. Ja, meg Medevedecki, az nagyon pro. Ja. Ja. Belém lő, az meg is belém lő. Hagyjad. Belém lő. És? És egy csetet lő. Nem Egy csetet, menjetek rá. egy Rami, vagy Ricsi, egy Rami, nem menjetek rá. De ha ő jön ránk, azt is kérdezd meg. Itt van, és rám jött. Hallod? És leesett, ennyi. Easy ez. Nem volt mentője. Tudom. Ennyi. Hallod, tudod mit csinált? Mit? Ott voltam, itt ugráltam a szélén, átmentem gyors havasra, mert úgy tudott csak lelökni, és megfogta, magát jött, és leesett. Nem, már lejárt rólam az erő. Noha egy Rami elver, akkor alig tudsz megütni. Na hát ez igaz. Kicsi kingyú, kaptál parancsot. Jó van, medvével tímelni akarok, szóval azért tímofolok csak vele, mert medve sokkal próbb, mint én, és jó haverok vagyunk. Kap Eszter, ez neki szarom. Én most megmentettem Medevedecki. Mert te aztán diktátor vagy. Ki én? Nem. Hoppá, Bencécskék, hogy eltaláltuk. Mit mondod? Ja, medvétől aztán diktátor volt. Diktma. Még egyszer, még egy pár percet megy a videó, mert ma mindjárt 1 órája megy. Gyerekek, PvP. Gyerekek, PvP, kijön és 3-an vagy 4-en elkezdjük ütni. Jaj, meg síjjal előttem. Na gyerek, köszönjünk el. Oké, várjál, még megölöm. Pussa. Ennyi volt. Merre vagy? Hát, spawnon, a fönn az emeleten. Várjál. Na hát, sziasztok gyerekek, én Ricsi voltam, meg majdnem Vélevi. És ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, dobjál egy lájkot, oszd meg és iratkozz fel. Én Ricsi voltam, szevasztok!